Sziasztok, üdv mindenkinek, megint nem bír nem bír magával a két barátom itt mellettem. Délután van, fáradunk. Megmérem. Rosszak, mint a bűn. BMW-s adás vár rátok. Nem hagyják, hogy végigmondjam. Van egy vadonatúj tesztautónk, egy 340D kombi, és van egy olyan E36... M340D, majd ezt jól bemutatjátok, és van egy olyan E36, ami hát... Vannak benne más dolgok, de ezt majd a második félidőben átbeszéljük. Akkor megyek is. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Itt van egy csodálatos tesztautó, János, amit mindketten jártatok vele, és mindkettőtöktől az elmúlt napokban csak azt hallottam, hogy ódákat zengtek róla utcai felhasználásra. Szerintem igazából Csabi a hiteles, mert hogy neki ugye van egy hasonló teljesítményű dízel a családi parkban, és tényleg ez most, amit Alpina forgalmaz, és ez meg nagyon közel áll hozzá, és szerintem alapvetően nem tudom hány ember ismeri az Alpina céget, de hogyha egy BMW-re azt mondjuk, hogy nagyon közel áll egy Alpinához, az dicséret elég keményen. Tehát ez egy nagyon komoly autó lett így. Ugye M340-ivel nem kombiba mentünk, azzal nekem az volt a bajom, hogy sportfokozatban ilyen nagyon versenyautós volt, ami itt alapvetően jó, meg jó időt is ment. Csak az utcán nem sokat segít. Ez viszont egy ilyen nagyon kellemes karakter az utcán, és mellett ugye elég erős is. Tehát hogy azt gondolom, hogy ez egy ilyen nagyon jó csomag. Ugye ez egy M-Performance modell, azért mondta Csabi, hogy mondd elé az M340-et. Tehát, hogy nem a fullos, ugye dízelben nincs is M modell, igaz ilyen. De hogy valahol alatta, és talán a legköltséghatékonyabb olyan szempontból is, hogy most egy 7.3-as átlagot produkál. Valami olyasmit, igen. Tehát ugye elképesztő. Milyen teljesítmény, és hogy összkerekes-e az a kérdés? Igen, hát az... Összkerekes, ez csak összkerékkel kapható, 340 lóerős, mild hibrid egyébként, tehát van még egy plusz 11 lóerős ilyen villanyrásegítés még. Nagyon hiányzik néha, amikor nem tudom és 700 Nm a forgatónyomatéka, úgyhogy már ez a 40-es dízel is azért eléggé kinőtte magát, ha úgy tetszik. 4,8 a katalógus adat 0-ról 100-ra. Tehát így ránézni. Az még így barátok közt is kicsit azért egy ilyen kis kombitól. Erre a kis saládira. És nem sokára, mire a műsor van, szerintem nem sokára jön az M3 kombi. Igen. Úgyhogy... A korábban említett M340i X-Drive az 47.444, tudom, hogy nem az az ellenfél, de körülbelül hova várhatjuk, és egyébként gyorsan átnyomom az alap dízel listánkra, hogy ott meg ugye 48.254-el vezet az S7, és az M550D-ben van 48.532, hogy beleszólhat a legjobb dízelbe? Talán igen, de mondjuk a 340i-nél biztos lassabb lesz. Igen. Ugye eleve azért, hogy dízel nehezebb is, tehát az már önmagában egy bő 100 kilós plusz. Meg hát azzal gondolom, hogy kombi az meg szedán volt. Az, hogy kombi az még 50 kiló körülbelül, tehát azért elég nagy handicappel indul. Gumiban szerintem ugyanilyen volt a 340i-n is. Mondjuk el, hogy ez egy Bridgestone. És ez eleve nem jó. Mondjuk el, hogy ez egy Bridgestone. De ő nem szereti. Ez annyira nem pályára termet, mondjuk inkább igen, úgy. Igen. Szóval, hogy ennek ellenére azt gondolom, hogy ott az 550D környékét meg kéne kapirgálnunk, ha szerencsénk van, talán még egy picit jobbat is. Meglátjuk. Igen. Akkor hagyom is ezt az abszolút dízel listát, hiszen itt a top 3-ba azért várjuk. Játszátok le, nem tudom, kell melegíteni, gondolom egy kicsit azért illik. Max egy kört szerintem. Egy kört, aha. Ennyire szar a gumi? Hát, jobb a béke. Jobb a béke. Úgyis ültem benne eleget. Úgyis ültem benne eleget. Ez nem egy sportautó, ez egy sportos utazóautó, egy ilyen családi vágen. Egyébként nekem az egyik... Ülésfűtéssel megyünk, vagy anélkül? Mivel? Ülésfűtéssel, vagy nyugodtan kormányt is lehet fűteni, az nagyon jó. Nekem egyébként a 3-asok között az egyik ilyen titkos favoritom, mert szerintem ezzel a karosszériát, nekem volt 3-as kombim még az előző generációból, csak az kisebb motorral volt sajnos, de imádtam azt az autót is. De ezzel a hajtással, ezzel a motorral szerintem egy elég jó kombó, így menet nélkül, aztán majd meglátjuk, hogy ha mentünk vele, mit mondunk. Majd meglátjuk az idő eredményét, de
Mondom, annyira dicsértétek mindketten az utcai felhasználás után, hogy én nyilván jót várok tőle. Mert közben egyébként ugyan nem halljuk, de a testvéred az már kellően elindult. Az már tolja. Nekem karosszériában a kombi tetszik a legjobban. És szerintem sokkal jobban Meg funkcióban is annyira jó. Meg majd pillanatokon belül ki fog derülni, hogy teljesítményben sincs hátrányba a Sedanhoz képest, tehát mindenféleképpen ezt kell venni. Ja, azt kell mondom, hogy elég gyorsan történik, mi történik, még akkor is, hogyha nincs annyira hangja. Rendesen húztatja keresztbe, ahogy kell. János szépen és bátran közlekedik. Azt Ez kell nem lesz mondanom. rossz. Nem. Nem tudom, hogy mennyi, de ez nem lesz rossz. Meg őszintén szóval jól is néz ki, tehát hogy marha gyorsan történnek a dolgok. Fú, jó volt nézni. Szépen mozog. Izgulok. Az első idő 48,998, összidő 1 perc 33,105. Negyedik. A Touareg-től 1 tizedre. Igen. Az 550D-től 4 tizedre és az S7-től 7 tizedre. És egy pár ezreddel a 750D előtt. Viszont az 50 TDI-nél, az A7-es 50 TDI-nél meg majdnem 3 tized. Azért az nagyon szép idő. Abszolút. Néhány tizedre van onnan, ahova gondoltuk. Képzeld el, mit menne egy jó gumival. Jó, ezzel a gumival sincs semmi baj, csak erre a felhasználásra nem a legideálisabb, mondjuk. 48,998, az negyedik idő a dízelek között, a Touareg mögött van 1 tizedre, és az M550D-től kap 4 tizedet, és pár ezreddel gyorsan, mint a 750 dízel, úgyhogy azért az nem olyan rossz. Hát szerintem azt kb. Tudja, mint az 550D. Tényleg az van, amit Csabi mondott, hogy nem feltétlenül idevaló ez a gumi. A kanyarbejáraton ortolós, és utána meg ahogy ráálltod a gázt, egybe lerúszik. Tehát, hogy igazából minden téren hiányolom a tapadást, bejáraton is, meg kijáraton is. Igazából uralható, tehát nem az van, hogy ilyen nagyon rossz, csak tényleg ezek a pontos menés az igazából az ellenség ennek. Ha egy picivel jobban tapadna, akkor, vagy ilyen következetesebb lenne, akkor szerintem még lenne ebben néhány tized, mert maga a kocsi nagyon jó. Erőben nem nagyon tűnik bajnak, mert hogy olyan csöndben, de olyan gyorsan történtek a dolgok, igen, hogy... meg szépen kifordul mindenhova, tehát hogy haladós tényleg. Csabi, nézzük meg, hát ha Szerintem valami még van kb. benne. Meg lehet, én azért elcsúszkáltam egy kicsit. És már nagyon nem esett jól. BMW közül pedig, hogy informálhassalak, az M440 X-Drive-hoz képest csak 4 tizedet kap, és ugye a 340 X-Drive-hoz képest kap 1,4-et. Nem, ott szerintem a kb. Az 1 másodperc reális. Egyébként igen. Hát meg azért az a dízelek között az abszolút negyediknek lenni azért az nem olyan szar. Persze. Nem Megnézem. olyan jó, mint az Audi volt, így mozgásilag, de az kb. Szerintem tudja, mint az M550D. Kombik között pedig a hatodik, a két Polestar mögött, ugye a 5 meg a 4 hengeres két Polestar van előtte, azok 1 tizedre egymástól, és az egy fél másodpercre van előttük. Úgyhogy... Összességében nekem nagyon bejön a mozgás egyébként. De a legjobb dízel kombi. Igen. Ha már így mindent, hogy egybe akarok vetni.
De ez jó, hogy így ki tudsz kanyarodni 4 kerékkel. Az főleg a melegítő köröd annyira vicces volt, mindenki így hátra hőkölt, hogy nincs hangja, azt megy keresztbe, igen. Mint a Tesla. Igen, olyan Ott egyébként tényleg furcsa, kifordulsz, belül se sok hang van, csak azt látod, hogy pörög előtted a szám. És marha gyorsan érsz oda a féktára, nem? Igen. Ez csodálkozol. Csak ugye sokkal jobb, mint a múlt heti Audinál, mert itt ugyanott fog a fék mindig. De nem az van, hogy úristen, most mi lesz. Egyébként messziről jól is néz ki. Nekem nagyon tetszik a színe is, meg úgy az egész. Nekem a színe nem... A Csabinak se érdekes. Én egy tökre el Túl vagyok vele. konzervatívak vagyunk mi ehhez. Igen? Szerintem. A formája az egész jó. Hát azért nem úszkál vele annyit. Nem, próbált szépen éven menni. Első kör 49,338. Összidő 1 perc 34,230. Simán megvertem. Két körön főleg. És mind a két körbe, igen. Hát. Igen. És ilyennek azért bíznak rá BMW instruktori állást. Itt bejelentkeztél a munkájára, nem? Isten őriz. Isten őriz! Neki való. Egyrészt egyébként ahhoz, hogy megkaphasd ezt a munkát, az elég komoly vizsgákat le kell tenni. Milyen kedvesen elfújta, nem? Turbót meg majd veszünk mink. Ezek hűtik magukat még. Hűtelek én is téged. Tényleg. Ő magát állította le. Igen. Mighty Igen? Grid. Az a fej. Igen. Kikaptál 1 és 2 körön is, úgyhogy nem is értem, hogy mi itt a Nem szituáció. mentél annyit keresztbe. Nem jött fel a nap rendesen, vagy nem. valami. Próbáltam nagyobb kultúrát lenni. Igen, mert egyből megcsúszik, és korrigálni kellett meg minden, úgyhogy... Nem életveszélyes különbség, ilyen 3/10, de maradtunk 2 körön azért adtunk neki. Örülj magadnak. Nem, az csak tényleg nagyon konzervatív voltál magadhoz ki. Azért próbáltam, hogy ne csúszson annyit, hát ha akkor jobb lesz, meg a kanyarokba is, de nem jobb. Akkor mindig ilyen alulkormányzott marad. Igen, úgyhogy sajnos nem jobb. Ahogy az elején jósoltam, ez a gumi, ez a felhasználáshoz nem jó. Tehát az autó sokkal többet tud per pillanat, mint ez a gumi rajta. Jó, azért ne legyünk szomorúak egy abszolút 11. helytől, meg egy 48-9-es időtől. Nem, de az autó ennél többet tudna. Igen, szóval szerintem amit tud az autó, az 550D-nek kb. Meg kell, hogy feleljen. Aha. Nem biztos, hogy az Audinál tudna gyorsabbat, de az 550D idejét kéne, hogy tudja. Hát akkor majd, ha kapnak egy Michelin gumit a BMW-nél, akkor visszahozzák nekünk esetleg, és meg kipróbáljuk jövőre újra. Most egy kis szünet, és már is áttérünk az E36-ra, ami akkor volt az, mikor én. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Csabi, E36-nak tűnik. És itt én be is fejezném a működésemet. Mik azok, amik mások? Széria. Mert a szemisztiket látom rajta, de... Van. Azt néztem, amikor még nem kezdtük el a műsort, hogy kinyitottatok a motorteret, és 4-en viszonylag tágszemekkel néztétek, hogy mi van oda bent. Több a henger, mint szokott. Több a henger, mint szokott, mert ugye ez 4 vagy 6 hengerrel került ki a gyárból annó, hát ebben 80 éppen, úgyhogy ez egy ilyen áfásított túltolták. Egyébként egy E36-os kaszni, az M3-nak a futóműve van alatta, csak más szilentekkel, más gátlókkal, és egy
4.4-es V8 van benne, ilyen drift edzésekre használja a tulaj. Épp ez lett volna a kérdésem, hogy a becsípődés honnan jött, és mi volt a költő célja? Figyelj, ha ránézel az első kerékdőlésére, meg a hátsóra, akkor rájössz, hogy ezzel nem pályán mennek. Igen. Az viszonylag árulkodó, de driftre biztos, hogy jó. De most felszerelték nektek szemiszlikkel, Szemiszlik, meg úgy van hozták a srácok, hogy ha tudtok jól sper, menni. meg minden, guminyomás belőle, minden. Úgyhogy, Komolyan vették. úgyhogy komolyan. Igen. Mosolyogsz előre, és nekem ez jó jel. Vársz pozitív élményeket? Keresztbe akar Abszolút. menni szerintem. Abszolút. A kormányszög is módosítva van, tehát tovább ki lehet fordítani. Ne próbáld meg azokat Jaj, presszionálni, jaj, hogy majd miért fogsz keresztbe menni. Tehát mindenki érti, valószínűleg a nézők is, hogy már most feded le magadat, hogy hát alatom csak megcsúszott, bocs. Én megpróbálok normális. Jaj, és ez csukott szemmel. János? Én leszek a normális, mint mindig. Sose volt. Itt is a mint mindig, az egy nagyon erős zárójeles mondat. Mondom, hogy ilyenkor még otthon a tévé előtt az anyukám is csuklik, tehát sose volt normális az gyerek. Ezt ne tessék nézni. Ez se. Igen. Igen. Mit vársz tőle? Sokat. Én alapvetően nagyon szeretem az E36-ot, ugye már jó néhány kombinációban kipróbáltuk, mint versenyautó is. Ilyen motorral még nem próbáltam, de tudom, hogy a driftesek imádják. Ültem is már ilyenbe utasként, ami driftes volt. Alapvetően szerintem ez egy jó dolog. Nem túl nehéz ez a motor az elejébe? De. Vagy ez majd ki fog derülni? De a driftre igen. De leszarjuk. Driftre jó. 1320. Az nem vészes. Nem, Azért az nem. nem. Meg igen, mai Mennyire világban... orr nehéz? Nem, semmi. 54-55%. Hát Ó, hülye vagy. nem vészes. Hát majdnem, mint a kerekesszék. Annyi, hogy ezek szerint ezek szerint Ha ebédeltem. Mert akkor a pocó előre viszi a súlyt. ezek szerint egy 4 hengeres motor van hátad is, mert hogy Igen. Valamit beraktak hátra. Valamelyik autóban pár hete a zene volt hátul. Na jó, menjünk. Menjetek, játszátok le. A GTI volt. GTI volt, igen. János? Akarsz melegíteni? Valahogy mindig kő vagyok, lehet, mert hideg van. Igen, egy kiszámítható. Akarsz melegíteni? Persze. De nem fontos. De megyek. Ha úgyis driftelni akarsz, legalább azt melegítési Legalább fázisban. megmelegíted. Most mondanám majd a stábnak, hogy ez az a fázis, amikor érdemes elmenekülni a pálya széléről. Jaj! És ornok, igen, adja oda a kamerát. Miért érzem azt, hogy te fogsz szívem menni? Csak gumihőmérsékletet. Ja, igen, jó. Ennyi volt a melegítés? Walter Mosoly Csaba a hegyről. Szegény Viktor gumifüst Igen. áldozata lett. Úgy kell elindulni, hogy leugrasz a kupogó, füstöl az első hátsó kerék, és közben nyomod a féket, hogy... Nem hosszú az egyes. Már oda is haigálja rá.
Csabánk szerzett magának egy-két boldog pillanatot, úgy érzem. Szülye. Jó, nézetműsor lesz mondjuk. Ma oda befele is. Bazzeg, ez te... Walter, akkor egy hülye vagy. A sikámba is akkor eldobja az. Szerintem rámelegít, ugye, hogy holnap indul nagyjából egy hónapos autóztatásra. Legyakorolja. Gyerekek, régen volt akkora mosoly az arcán, mint amilyen most lesz. Belevárt egyet. Ez egy hülye. Remélem, te normálisan fogsz közlekedni. Mindig, hát mikor láttál engem? Mindig, az a baj. És ott is úgy jön. Nagyon bekattam neki valami, mert... Első idő 51,980. Már majdnem vitara, tessék. 38,197-es. Meleg? Meleg a gumi, jó lett. Jó, oké. Kérdezném a tanácsokat, hogy de igazából tök mindegy. Igen, te tudsz-e tanácsokat mondani, vagy igazándiból nem? Próbáltam értelmesen menni, de nem sikerült. De marha jól nézett ki, mindenki nagyon imádta. Az időeredmény szerintem nem számít, 51,986, tehát egy vitara szintet tudtál hozni. Oh. De Az szint. igen látványos volt. Tök jó volt. Én azt gondoltam menet közben, hogy régen mosolyogtál ennyit, mint most. Nem, egyébként abban is mosolyogtam, bár bosszantott, hogy gumi probléma, de ez nagyon jó élmény volt, úgyhogy igen. És szerintem igen, jól is, és ez látszik nagyon... az arcodon. Igen, ezzel mennék még szívesen. Tetszik. János, érezd jól magad, és próbálj meg az időre is törekedni, kérlek, jó? Továbbra is szeretjük a 36-ot. Nagyon jól nézett ki, ahogy a sikánba bedobálgattad, meg úgy mindenhova. Tök Az jó. operatőrök hátrább léptek 8-9-el. Minden körödben. Igen? Aha. Tehát a végén a Hornok már nagyjából kerítéstől forgatott, úgy félt, úgyhogy... Pedig nem veszélyes. De ezt ők nem látják. Tehát szemből szarul néz ki. Igen. Én tudom, hogy megfogod, de Jó. nagyon vicces volt. Jó. Azok a szögek, amiket oda jobb vagy a balosba oda behaigáltál. Sírtunk a rögést. Jó, tényleg jó. Úgyhogy, Jó erőben van? Jó erőben van, nyilván sose semmi nem elég. De nagyon vagány, tetszik. Fiúknak is nagyon tetszett, néztem, Jó forgatták, volt, fotózták. köszönjük szépen. Azért mertem, mondtad, hogy driftre szoktál járni, hát mondom, akkor csak nem lesz baj. Egy ilyen E36-ot még valahol azért el tudnék rakni a garázsba. De én meg azt gondolom, hogy valami, ha nem is ennyire komoly technika, de valami ilyen legyen majd a ladába. Hogy tudjunk éveszkedni is vele. Mindenképpen, ez iszonyat poén. Mert erre kivisszük, azt akkor nem fáj. Iszonyat jó poén. Ezért mondom. János meg se szokja, ő csak úgy odaáll. Tényleg normálisan akar menni vele? Igen, mert megkértem rá. Meg a fiúk is mondták, hogy benne bíznak az időeredmény szempontjából. Igen? Mert nyilván azt is fontosnak tartjuk, mert a műsor arról szól. Ja. Miért most mondod? Ugye? Most mondod 10 év után. Ezt tudom, akkor is így megyek. Ezt tudom, bele se vágom. Egyébként jót tesz az E36-nak ez a D8. Igen? Olyan fiús. Nagyon. Azt láttam is, mert Nagyon nem fárad bele a kanyarokba, hogy úgy mondjam. Igen. Fú, azért Janinak van önuralma. Van. Amikor kell, akkor azért tudja. Hát meg legfeljebb lehet, hogy a levezető körben majd megnézi ő is.
Kicsit a kormányszögön lehetne még már, mint a pozícióján, ergonomiába javítani, mert egyébként meg tök jól is ülsz benne. Aha. Csak az egy picit messze van a kormány. És áttételezés, át kell fogni, vagy meg lehet oldani? Hát át kell persze. azért fogni. De viszont utána lehet menni, tehát hogy elég nagy kormányszöget tud, úgyhogy tök jó. Tök jó. Erőtök túl. Igen, lehet, hogy amiatt most nem Első akar kör annyira. 50,599, Másfele. összidő 1 perc 34,673. Figyelj, 92 Tuning M3 előtt van egy picivel, meg Z4. Az E46 M3-mal 2 az nem rossz. Nem. Az egyáltalán nem rossz. Ott van a E92 előtt. De az egy tuning, igen, tudod. Ja. Az volt a baj, hogy azon borzalmasan nem volt gumi. Ja, igen. Az egy ilyen fehér volt, emlékszem. Nagyon. Másfél nagyon nagy az önuralmad, csak meg is dicsérte, másfél másodpercet tudtál javítani, tehát 50,599. 2/10 van az E46 M3-tól például, ami azért azt gondolom, hogy alapvetően még akkor is, ha tudjuk, hogy azon nem volt jó gumi. Ez se jó. Úgyhogy, de itt szerintem nem is az időeredmény, hanem neked is talán inkább az élmény számít. Milyen volt? Mert egyébként Hát nagyon szépen így mentél. tényleg inkább ilyen fegyelmi játék. Igazából megértem, hogy Csabi miért driftelt. Ahogy visszalépsz a gázra, mivel nincs hátsó kerékdőlés, meg a gumi se egy acélos szerintem. Tehát azonnal keresztbe akar állni. Tehát igazából azt kell várni, hogy ne állj keresztbe, igen. És akkor ilyen nagyon egyensúlyoznak kigyorsításra. Tehát egy nagyobb dőléssel, meg egy jobb gumival ez a kocsi sokkal gyorsabb lenne, szerintem már másodpercekkel. Tehát most Hát jelenleg inkább driftre való, és ezért... Így meg akkor könnyű veled driftelni gyakorlatilag. Hát gyakorlatilag igen. Így az volt az nehéz tényleg, hogy ne menjek keresztbe. Gyakorlatilag kanyar bejáratokon is azonnal úszik a feneke igazából, tehát hogy tényleg várni kell, rengeteget kell várni a gázzal, pedig amúgy jó erőben van, tehát tényleg tetszik. Az furcsa, hogy blokkolgatja így a kerekeit az Igen, azt első. ügyetőtöknél láttam. És hogy az egy kicsit furcsa. De amúgy jó, meg a váltó és jó, minden jó benne, csak tényleg ez most egy nagyon driftes setup. Egy jó játszós autó, a fiúk elérték a céljukat, innen is gratulálunk nekik, és köszönjük, hogy hozták az autót, és élményt szereztek. Maradhat, nem Igen, baj. igen. Csabi állítólag délután még szabad, lehet, hogy menne egy 200-250 kört. Nektek pedig köszönjük, hogy itt voltatok velünk, kövessetek bennünket Instán, YouTube-on, Facebookon, és jövő héten találkozunk. Sziasztok! A 340D remek eredményéhez természetesen az értékek is hozzájárulnak, amit a telemetria mutat. A 0-60-as gyorsulása 2,696 ezred másodperc Csabi alatt, míg a maximális gyorsulásunk is a rajtban értékelődik 1,13 G-vel Csabi alatt. A maximális lassulás Jani 0,94 G, míg a maximális sebességünk 121,4 km/h Csabinál a hosszú egyenesben az első kör végén. Igazán meglepő képet mutat az épített E36 érték garnitúrája is, hiszen a maximális oldalgyorsulásunk tökéletesen megegyezik a 340D-vel 1,25 G. Meglepő módon megegyezik a maximális lassulásunk is, ez ugye 0,94 G, természetesen a maximális gyorsulásunk picikét gyengébb, ez 0,88 G Csabinál. A maximális sebességünk, miután keresztbe mentek folyamatosan a fiúk, csak 105,82 km/h. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.